képviselőasszony, jelzőasszony, tisztelt képviselő urak, tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit a mai rendkívüli tanácsülésen. Elsősorban megállapítjuk, hogy az ülésvezető elnök mandátuma lejárt. Kérem tisztelettel a frakciókat, hogy előjönnek új ülésvezető elnököt a következő 3 hónapos időszakban. Az RMDSZ frakció? Szakás Lászlót javaslom. Rendben. IMS frakciók ma javaslatra? Szakás László elvállalja? Elvállalja. Kérem, hogy akkor szavazzanak róla, hogy a következő 3 hónapban Szakás László legyen-e az ülésvezető elnök, ki van mellette. Együttetően köszönöm szépen, a polgármester úr kérem ugrani meg. Ezért a válaszoló szó. Jó napot kívánok, tisztelettel üdvözlök mindenkit a mai rendkívüli ülésünkön. Először is szeretném, hogy az október 5-i jegyzőkönyvünkből, ha valakinek hozzászólása van, vagy megjegyzése, akkor tegye meg. Ha pedig nincsen, akkor megkérem, hogy szavazzunk, hogy elfogadjuk az október 5-i jegyzőkönyvünket. Ki van mellette? Tartózkodás ellene? Tartózkodik Péter nem. Köszönöm szépen, és megkérem és Barni is csökkentőre. Köszönöm. Megkérem a polgármester urat, hogy mutassa be a napirendi pontot. Tisztelt elnök úr, köszönöm szépen a szót. 8 pontból álló napirendit küldtünk ki, és ezt még egy napirenddel megforduljuk itt a gyűlés keretében. Kérem tisztelettel hallgassák meg, hogy miről szól. Az első napirendi pont keretében javaslom megmódosítani Valódváros költségvetését. A második napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni azt a prioritás listát, amelyet a fiatalok az árnerés lakások odaítéléséért tettek le. A harmadik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni azt a közvilágításos szolgáltatást delegálni egy operátornak, amelyet az AFM projektjéből valósítottunk meg. A negyedik napirendi pont keretében javaslom a fiataloknak építendő NZ Plus kategóriai lakások költségvetését és műszaki gazdasági mutatóit jóváhagyni. Az ötödik napirendi pont keretében javasolom jóváhagyni a DC38-as jelzésű községi út költségvetését, műszaki gazdasági mutatóit. A hatodik napirendi pont keretében javaslom visszavonni az idei 95-ös határozatunkat, amelyet elfogadtunk, az önkéntes hulladékgyűjtő központ költségvetését és műszaki gazdasági mutatóit. A hetedik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a konceptuális jegyzékét és a tématervét az önkéntes alapon működő hulladékgyűjtő központunknak. A 8. napirendi pont keretében pedig javaslom újra jóváhagyni a központi hulladékgyűjtő központ költségvetését és műszaki gazdasági mutatóit. A 9. napirendi pont keretében, amelyet kérem tisztelettel bevenni ebbe a programba, javaslom, hogy a 90-es számú idei határozatunkat vonjuk vissza a prefektúra felszólításának engedelmeskedve. Kérem tisztelettel a napirend elfogadását. Köszönöm szépen. Valakinek hozzáfűzni valója a napirendi pontokhoz. Ha nincsen, akkor ki van mellette, hogy a módosított formában, tehát a 9. napirendi ponttal együtt elfogadjuk a napirendet. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Az első napirendi pont keretében egy kisebb módosítás javaslott végrehajtani a költségvetésünkben. Egyrészt emeljük meg a jövedelmi részt 11.200-ára, amelyet az utolsó költségvetés módosítás óta pluszban bevételeztünk, és ezt a kiadási oldalon a különböző javak és szolgáltatások kapitulusára fordítsuk. A másik részben pedig javaslom megmódosítani a költségvetésünk fizetési részét, hogy 54.400 lehet az általános fejezetből a vízszolgáltatással foglalatoskodó munkatársaink októberi fizetésére fordítsuk. Kérem tisztelettel az elfogadását. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottságot kérdezem. Szakbizottságnak várják és átolvás javaslóját. Köszönöm szépen. Valakinek kérdése hozzászólása a napirendi ponthoz?
Ha nincsen, akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy az eliterjesztett formában elfogadjuk a napirendi pontot? Ez mindentően. Köszönöm szépen, a kettős napirendi pontot foglalkozunk. A második napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni azt a prioritás listát, amely a megüresedett 2 annál és több házlakásra benyújtott kérések elbírálásakor született. Mint említettem, 2 lakás üresedett meg, 3 kérést tettek le igénylők, és az illetékes bizottság megállapítása szerint Kisgyörgy Margit végzett az első helyen 46 ponttal, Kozma Szabolcs a második helyen 42 ponttal, Szakács Tamás ugyancsak 42 ponttal a harmadik helyen, az ugyanazon pont mellett a helyezés különbözőségét a kérés benyújtásának az ideje adja meg, tehát ez szerint a 2 lakást, amennyiben az önkormányzati testület jóváhagyja, Kisgyörgy Margit és Kozma Szabolcs veheti bérbe. Kérem tisztelettel ennek az elfogadását. Köszönöm szépen. A kettős szakbizottságot kérem. Kettős szakbizottság elfogadása. Köszönöm. A 3. szakbizottság. 3. szakbizottságon is tárgyaltuk is elfogadásra jogosult. Valakinek kérdése, hozzászólása? Ha nincsen, akkor szavazunk. Ki van mellette, hogy az előterjesztett formában a napirendi pontot elfogadjuk? Köszönöm. 3. napirendi pontot foglalkozunk. A harmadik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a közvilágításunk szolgáltatásának a delegálását külső operatőr számára. Lezárult az a projekt, amelynek a keretében 955 új energiatakarékos égőt szereltünk fel az AFEMI támogatásával, és a végső elszámolás letevéséhez több dokumentumot szükséges mellékelnünk. Ezekből a legtöbb elkészült, nagyon fontos viszont, hogy a delegációs szerződést is kell csatoljuk a végső elszámoláshoz. Ez az NLSZ felszólítás értelmében már korábban esedékes lett volna, de most mindenképpen meg kell lépjük. Az idei 82-es határozatunkkal júliusban már elhatároztuk, hogy a kezelésnek a módozata az a delegált kezelés lesz, és erre állították össze most a munkatársaink azt az intézkedés és dokumentum csomagot, amelynek az értelmében ezt odaítéljük. Egy dolgot szeretnék mondani, hogy az árat azt szerint állapítottuk meg, hogy az elmúlt 2 év átlag bekerülési költségéből mi az, amit a lámpatestekre vonatkozó program keretében át kell vállaljon a kivitelező, tehát lecsökkentettük az eddigi mintegy közel 2000 lejes havi bekerülési költséget 1300 lejre, és ezzel a havi díjjal indítjuk el a delegálást, amit évenként egy előrelátható inflációval emelünk. 5 évre ez mindösszesen 100 000 lejes becsült értéket tesz ki. A villanyszámlákat továbbra is a város nevére kapjuk, és a város fogja fizetni. Aki végzi ezt a karbantartást, annak össze kell hangolni a munkáját a beruházás kivitelezőinek a garanciális tevékenységeivel, de nyilván amellett lesznek vagy lehetnek olyan fajta kiadások, amelyek a garancia nem fed, és ez a becsült érték erre vonatkozik. Kérem tisztelettel ennek az elfogadását. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottságot kérem. Szakbizottság megvárját és elfogadásra javasolja, egyetlen kérdésnél van, hogy azt a nem pont azok, amelyeket legutóbb arra beszéltünk, tehát onnan megugratották valami. Tehát 1330 lej beszéltünk, ehhez hozzáadjuk a TVA-t, megszorozunk 12-vel, és akkor körülbelül az a 18 000 lej az első évre van, a többihez pedig egy éves inflációt becsültünk hozzá, hogy azt majd tudjuk ki egészíteni. Ez a delegációs szerződés modelljében a nem mondom, mely fejezetben van benne. A 4-es fejezetben van arra kontraktúr 5 évre, tehát hogyha kiszámoljuk, akkor azok az összegek nagyjából. Itt kerekítve vannak az összegek, hiszen ez becsült érték, és ezért kerekítéseket lehet tenni. De akkor a szerződés nem tartalmazza az, hogy akkor ezeken felül még az inflációt használni. Tehát eleve megtartottunk, tehát évről évre egy 1000 lejes küszöböt tettünk be, és úgy gondoljuk, hogy ez az inflációt kellene fedezze. Köszönöm szépen. Kettős szakbizottság. Kettős szakbizottság is elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Más kérdés, hozzászólás a napirendi ponthoz. Hogyha nincsen, akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy a napirendi pontot az előterjesztett formában elfogadjuk.
A negyedik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni az aktualizált költségvetését és az aktualizált műszaki-gazdasági mutatóit az ENZE plusz kategóriájú, tanügyben és egészségügyben tevékenykedő fiatal specialisták számára épülő 2x6 lakásos kis tömbháznak. Ezt már egyszer jóváhagytuk a korábbi hónapokban, viszont az még a megvalósíthatósági tanulmány szintjén történt. Most kidolgozta a műszaki kiviteli tervet a tervező, és a költségvetés valamennyivel kevesebb. Akkor a megvalósíthatósági tanulmány szintjén 8.161.000-re becsülte, most pedig a kiviteli terv szintjén 7.731.000-re becsüli ezeket a mutatókat, és egy-két kisebb módosítás történt még a tervben, amit a terv ellenőrök írtak elő, úgyhogy kérem tisztelettel ezeknek a költségvetést, ezt az új költségvetést és a gazdasági mutatókat jóváhagyni. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottság. Szakbizottságnak parlamenti elfogadás javasolja. A kettő szakbizottság. Kettő szakbizottság is elfogadás javasolja. A tanácsosok közül valakinek kérdése, hozzászólása a napirendi ponthoz. Ha nincsen, akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy a napirendi pontot az előterjesztett formában elfogadjuk? Köszönöm szépen, az ötös napirendi pontot fogalmaztam. Az ötödik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a DC38-as jelű községi útunk költségvetésének és műszaki-gazdasági mutatóinak az aktualizált formában való elfogadását. Ez már egy folyamatban lévő, a Perendelek 2-es etapjából finanszírozott projekt, amely a befejezéséhez közeledik. A közbeszerzési szerződés megkötése után egy plusz keletkezett a költségvetésben, amelyről le kellett volna mondani, viszont ezt fel tudjuk használni, hiszen a finanszírozási szerződésünk élő, így az idén nyáron egy új szakértői véleményt készítettünk el, amely bizonyos pluszmunkákat állapított meg az eredetileg eltervezethez képest. Ebben van olyan, ami elengedhetetlen az úthoz, két helyen olyan kazettákat kell létrehozni, amely az azóta megsüllyedt aszfalt degradálását hivatott megállítani, tehát megsüllyedt és feltöredezett az aszfalt, ez mintegy 100 négyzetméteren kell megtörténjen. Ezen kívül pedig azokon a részeken, ahol 50-60 cm-nél nem szélesebb a leendő aszfalt sík és a betonozott sáncok közötti sáv, azt egy 20 cm-es ballaszréteggel, valamint egy 10 cm-es betonréteggel javasolta lefedni a tervező. Ugyancsak a bejáratoknál a megöntött hidak tetejét betonnal összekötni a létrejövő aszfaltszőnyeggel, valamint plusz munkaként a kultúrotthon melletti parkolót leaszfaltozni, a kultúrotthon melletti utcát a kultúrotthon bejáratáig szintén leaszfaltozni, azt a sáncot csőbe tenni, hogy ott parkolót lehessen kialakítani, valamint ezt a kis parkot, valamint a kultúrotthon körbevenni aszfaltozott járdából. Mindezekkel a pluszmunkákkal beleférjünk a projekt költségvetésébe, megkaptuk rá a megfelelő dokumentumokat, a munkálatok egy része már zajlik, úgyhogy kérem tisztelettel ezt az aktualizált költségvetést elfogadni. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottság. A bizottságnak hallgatás és elfogadás. Köszönöm. A kettes szakbizottság. Kettes szakbizottságban tárgyaltuk, egy kérdést merült fel, akkor erre a pénzösszeget megvan ez. Tehát a Perendelel kötött finanszírozási szerződés keretében megvan a pénzösszeg, a deviz nem módosul, tehát nem lesz legalább egyetlen aláírás sem, az ő része sem nő meg az önkormányzatnak. A kifizetéssel vannak gondok, hiszen ebben a pillanatban azt az információt kaptuk, hogy a szeptember 5-ig letett elszámolásokat tudja kifizetni az állam az idén, az összes többi majd a jövő év elején a költségvetés jóváhagyása után kerül kifizetésre. Ezt a kivitelezővel tudattuk, ennek a tudatában. Elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Valakinek kérdése hozzászólása a napirendi ponthoz, volt ez tanácsos úr? Nekünk igazából két kérdés, az egyiket jeleztem is az építőépítész úrnak, tehát a régi oldalak, ahol volt. Azzal szemben van egy ilyen ház az út mellett külön, és a háta mögött nem áll a sánc. Tehát a sánc az ugye le van betonozva, ott egy jó nagy rész ki van maradva.
az egész házfalata mögött, a betonozás. Itt az volt a kérdés, hogy vajon miért vannak, hogy hol mennyi okok vannak, vízás, vagy éppen hogy vízalatinkális gond van, tehát ez gondolom válasz, akkor az is válasz, az a darab rész is. Ott a vízet darabig megáll, utána megint tovább. Most erre nem tudok felállni, mert nem tudom, hogy pontosan mennyi volt a projektben, viszont több nem lehetett bennem. Tovább megy a sanszot, tehát egy rész megszakadt, a rész kimaradt, pont a aszfalt mögött, és tovább folytatódik meg a betonosan folytatódik? Igen, betonosan. Utána nézzük, erre most nem tudok felállni rá. Nem fér be a munkagép a ház miatt. Megnézzük, tehát hogyha a tárban benne van, akkor meg kell legyen. És akkor a másik kérdésem az, hogy mennyi az esély az, hogy az idén, akkor azért szerint nem hiszem, hogy aszfaltrétek kellett lenni a útást. Nagyon az kellene legyen, hogy aszfaltrétek is kerüljön. Erre a jövő hét elején tudok biztos választ mondani. Köszönöm szépen, hogyha másnak nincs hozzászólása, akkor szavazzunk. Ki van mellette, a napirendi pontot az előterjesztett formában elfogadjuk. Köszönöm szépen. A hatodik napirendi pontot A hatodik napirendi pont keretében javaslom, hogy az önkormányzat vonja vissza a 95-ös szám alatt elfogadott határozatát, amely az önkéntes hulladékgyűjtő központ gazdasági pénzügyi mutatóira vonatkozott. A prefektúrától kaptunk egy felszólítást, hogy a 907-es kormányhatározat szerint az első etapban a konceptuális jegyzéket és a tématervet kellett volna jóváhagyni. Mi azért nem tettük ezt, mivel hogy ennek a tervnek ezt a két dokumentumát nem mi, hanem a minisztérium rendelte meg még 2 évvel ezelőtt, hiszen típustervet készített. Mi igazából nem volt, amit tegyünk, hanem kötelező volt a finanszírozási szerződésben is benne van, átadjuk a típustervet, és csak a típustervet fejlesztjük tovább. A prefektúra elmondta az övék, mi elmondtuk a miénket, legrövidebb akkor lesz, hogyha ezt megtesszük, visszavonjuk, a következő napirendi pontban elfogadjuk azt, amit kér, és azután a következő napirendi pontban, hogy legyen meg a szukcesszivitása ezeknek a procedurális lépéseknek, elfogadjuk ismét a költségvetést és a pénzügyi gazdasági mutatókat. Azért is fontos, mert már a műszaki tervet is átvettük, és holnapi nap már építési engedélyt is kiállítjuk, elküldjük az egészet a minisztériumba. Valószínűleg az új beruházások közül ez lesz a legelső, amelyre már a közbeszerzést is elindítjuk, mégpedig lehetséges, hogy már ennek a hónapnak a folyamán. Tehát kérem tisztelettel jóváhagyni az idei 95-ös számú határozatunk visszavonását. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottság. Kettes szakbizottság. Kettő szakbizottság és a hatásra javaslom. Három szakbizottság is elfogadásra javaslom. Köszönöm szépen. Valakinek kérdése, hozzászólása nincsen, akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy az előterjesztett formában elfogadjuk a napirendi pontunkat. Akkor a 7-es napirendi pont. A 7-es napirendi pont keretében javaslom az önkormányzatnak elfogadni azt a konceptuális jegyzéket és tématervet, amely az önkéntes hulladékgyűjtő központunkra vonatkozik. A téma mindenki számára ismert, ennél részletesebben nem kell ismertessen. Kérem tisztelettel az elfogadást. Szakbizottság, kettes szakbizottság, elfogadásra javasolja. Kérdés, hozzászólása nincsen, akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy a 7-es napirendi pontunkat az előterjesztett formában elfogadjuk? Köszönöm. És akkor a 8-as napirendi pontunk. A 8. napirendi pont keretében javaslom elfogadni újból az önkéntes hulladékgyűjtő központunk költségvetését, valamint pénzügyi gazdasági mutatóit. Szakbizottságot kérdezem az 1-es. Megtartja, elfogadásra javaslom. 2-es szakbizottság. Elfogadásra javasoljuk. Ha nincsen kérdés senkitől, akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy a 8-as napirendi pontot az előterjesztett formában elfogadjuk. Köszönöm szépen, és a 9-es napirendi pontot foglalnak. A 9-es újonnan betűzött napirendi pont keretében javaslom a prefektúra felszólításának eleget téve, hogy vonjuk vissza a 90-es számú idei határozatunkat, amelyel arról határoztunk, hogy Barót város vagyonába bevesszük néhány olyan tárket, amelyet közérdekűnek és közvagyonnak deklaráltunk. Ennek a konkrét elhelyezkedése az a betonút, amely a technika telepén keresztül vezet. Ugye a technika telepre felvezető út a 131-essel való kereszteződéstől
az a DC 40-es számú községi út megnevezést tartalmazza, a volt Nagyműhely bejáratáig megy el. Onnantól balra 90 fokos kanyarba letér az a betonút, amely hátra ment egészen a volt szállítási vállalatig, ahol most már nincsen semmi belőle, és a többiből sem nagyon. Ezt az utat és még más telkeket 2020-ban a Szenecsebből egy jegyzőkönyvvel átadta a Balatonvárosnak használatra. Ezt próbáltuk meg, hogy ezt tulajdonjoggá módosítjuk, javítjuk a város javára, hiszen azzal az úttal szeretnénk továbbra is foglalkozni. Egyrészt a kerülőútnak használnánk fel bizonyos elemét, másrészt pedig éppen ennek az előbb tárgyalt önkéntes hulladékgyűjtő központnak a megközelítésére használnánk. Viszont a prefektúra úgy találta, hogy nem teljesíti a mi határozatunk, és azok a körülmények, amelynek alapján ezt közhasznúnak és közvagyonnak nyilvánítottuk, azokat a feltételeket, amiket a törvény előír, és ezért javasolja a határozat visszavonását, amelyet közvetítek önök felé. Ugyanakkor az útnak a használata nem szenved semmilyen problémát, hiszen a szerződés, az az átadási jegyzőkönyv, amivel a bánya átadta a használatukat, az továbbra is megvan, csak hogy nem tulajdonjogot adott át, hiszen ő is csak adminisztrátori joggal rendelkezik fölötte. Ebből az következik, hogy azt az utat továbbra is annak a jegyzőkönyvnek az alapján a város közhasznokra használhatja, és ezzel oldódik meg ennek a önkéntes hulladékgyűjtő központnak a megközelítési lehetősége is, a többi ottan lévő cégek megközelítésétől eltérően is. Kérem tisztelettel ennek az elfogadásnak is. Köszönöm szépen. A szakbizottságot kérdezem, hogy a szakbizottság. A szakbizottság ezt külön így nem tárgyalta, nem más miért később itt ez az anyag. Amit kérdezni szeretnénk az előzőben, ez a másik a szakbizottság, amelyiket most elfogadhatunk, tehát maga a személytelepnek a létesítését befolyásolja valamiféleképpen? Nem. Nem, mert hogy az a jegyzőkönyv az érvényes most is, amely egy adminisztrátor jogokkal rendelkező entitás átadta az adminisztrátor jogokat nekünk. Tehát továbbra is használhatjuk annak az alapján. Csak tulajdonjoggá nem változtathatjuk át. Jó. Jegyzi azt, hogy van még az alapján. Azt írja, hogy megpróbáljuk bemenni, hogy egyszer a privát tulajdonunkba, és akkor a privátból áttesszük köztulajdonba, megpróbáljuk így, miután ugye ezt még előszületesen lebeszéljük a kedves kollégával, aki előszeretettel megtalál minden határozót. És még egy másik megoldási lehetőség is van, de arról most nem szeretnék beszélni, de reméljük, hogy az is révbe jut. Mindenképpen a használatjogunk megvan, és a cél, hogy a tulajdonojunkba kerüljön, ezt továbbra is fennáll. Igen, akkor most a szakbizottságot kérdezem meg, hogy ezzel kapcsolatosan van valami kérdés, akkor tegyük fel. Egyébként ugye ez még egy határozat arról szól, hogy visszavonom még másik határozatot, valakinek valami kérdés ezzel kapcsolatosan van. Csak ki az a tulajdonos? A tulajdonos a román állam, a Szenecseppőjest adminisztrálja, és az adminisztrátor adta át az adminisztrálási jogot. Enélkül mi szerettük volna tulajdonjogot formálni. Ez most nem jött vissza. De továbbra is szeretnénk tartani ezt az irányt. Igen, akkor kérdem, hogy van mellette, hogy a határozatot támogasson. A szakbizottság. Ugyanígy vagyunk, mint az egyes szakbizottságbeli kollégám. Kérdésem egyik ez lett volna, hogy tulajdonjogilag akkor kiírjuk. Próbálnálni. Akkor jól emlékszem, hogy ilyen kormány határozat, vagy valami ilyesmivel szoktak. Nem kell már jó. Akár az is lehet. Egy lépéssel jönne az előbbi határozatnál, ugye ez a úgynevezett konceptuális valami, ez is egy nagyon jó találmány, még egy plusz dolog legyen. És akkor megmondta a jegyzőnő, hogy akkor lesz valami megoldás, hogy valótalas tulajdonálnak felé, ha megint a prefektúra nem okosabb, mint megint. Akkor én is kérdezem a kollégákat, megtesz egy külön csarkból elfogadásra javasoljuk, hogy szavazzunk. Igen, akkor kettős szakbizottság is. Hármas szakbizottság. A hármas szakbizottságban
Ugyanez a helyzet, annyi, hogy én egy szóban megemlítettem, itt összekapcsolván a két dolgot, a személytárolóval kapcsolatosan ugye már az utunk vezet, úgyhogy így említésileg beszéltünk róla, de az elhangzottakhoz képest akkor én is szavazat alá bocsátom, hogy elfogadjuk el. Javasoljuk el elfogadásra. Igen, tehát akkor 300. Köszönöm szépen. Akkor szavazzunk a 9-es napirendi pontról, az előterjesztett forma elfogadjuk-e, ki van mellette? Együttetlen, Köszönöm szépen. Mivel ez rendkívüli ülés volt és egyebek jelenleg nincsenek, a Deszában, a honlapban még gyűlésünk, akkor a gyűlés bezárhatóan. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, kellemes délután.